Szia Zsófi! Szia! A mai adásban 2 regényről fogunk beszélni, az egyik Mánvárhegyi Réka Mágneshegy című regénye, illetve Mona Awad Nyuszika című regénye, ami Bunny néven címen jelent meg eredetileg. Azt kell tudni róla, hogy miért pont ezt a 2 regényt választottuk a mai adás témájának. Egyrészt a Mágnesheggyel én foglalkoztam az államvizsgámban, másrészt a Nyuszikát idén olvastam februárban, így összekapcsoltam a fejemben a 2 regényt. Nagyon sok mindenben hasonlóak, nagyon sok mindenben különbözőek is persze, és arra jutottam, hogy tök jó lenne egy adáson belül beszélgetni erről a 2 regényről. Igen, akkor kezdjük el. Kezded? Összefoglalod a Mágneshegyet, vagy kezdjem én a Nyuszikával? Szerintem kezdem én a Mágnesheggyel. Hát egyetlen egy fogalom jutott eszembe, az, hogy akadémiai élet. 2 aspektusa van szerintem az akadémiai életnek, és amin végig megy az egész regény egyébként. Az egyik a folyamatos versengés. Vagy magaddal, vagy másokkal, de valamit alkotni akarsz, mert hogyha nem tűnsz ki ebbe a világba, akkor egy senki vagy. Ez az egyik momentum, amit szerintem nagyon jól körbejár. A másik pedig ez a beltenyészet. Most nem feltétlenül olyanra gondolok, hogy párkapcsolat, vagy fuck buddy, vagy ilyesmi, de hogy konkrétan barátokat, meg ismerősöket is csak ebből az akadémiai szférából választasz magadnak, és tulajdonképpen ez jellemző egyébként a könyvre is, tekintve, hogy 3 szemszögből látjuk az egész sztorit. Az egyik Réka, aki a könyv elején első éves, és hát ilyen nehéz körülményekből jött, nem feltétlenül egy elit család sarja, hanem egy ilyen teljesen hétköznapi, sőt nem is hétköznapi, hanem egy ilyen gettó részről származik, és hogy akkor ő ebben az egészben hogy találja meg a helyét, hol van az ő helye az akadémiai életben, van-e egyáltalán, tehát hogy ezt a kérdést feszegeti. A másik karakter Enikő, aki egy fiatal tanár, ő ilyen nagyon szabad szellem, nagyon lipsi, nagyon feminista, élt mindenhol, aztán hazajött, egy ilyen 30-as nőről van szó, tanít az egyetemen, tehát ilyen nagyon, nagyon kis hippi. Aztán ott van Bogdán, ő a férfi karakter, és ezt úgy mondom, hogy férfi karakter, hogy az egyetemi légkörben, az egyetemi életben ő tényleg a férfi, mindenki oda van érte, mindenki imádja, mindenki vele akar lefeküdni, és mindenki le is fekszik vele, mert a vevő is rá Bogdán, egyébként Rékával és Enikővel is kavart, nem tudom, hogy ez egyébként spoilernek számít, de szerintem nem. Viszonylag hamar kiderül. Ja, tehát hogy igen, ez a 3 karakter egyértelműen mindhárman akadémiai szférában vannak, és teljesen különböző életútjuk van, és nagyon izgalmasan van ez ábrázolva szerintem a Mágneshegybe. Hát én bevallom, nem készültem ennyire részletes összefoglalóval a Nyuszika kapcsán, meg igazából nagyon többet nem is akarok elmondani, mint ami eleve a fülszövegen van, mert hogy itt már könnyebb belecsúszni spoilerekbe. A lényeg, hogy egy Samantha nevű lányról szól a regény, aki, ha jól emlékszem, Új-Angliában egy elit egyetemre jár, ez egy művészeti egyetem, ahol irodalmat tanul, vagy írást tanul. Mesterképzős, ösztöndíjas, egy gyakorlati óra keretein belül 4 másik lánnyal dolgozik együtt, vagy így 5-üknek van közös órájuk. Ők a Nyuszikák, abszolút nem tudnám a nevüket felsorolni, ezeket nem is írtam ki. A lényeg az, hogy 4 lányról van szó, akik ilyen nagyon habos-babos, nagyon rózsaszín, nagyon édeskedve beszélgetnek egymással, Nyuszikának hívják egymást, folyamatosan ömlengenek, olyan az egész, ez a 4 lány, nekem már az első jelenetben, ahol megjelentek, mint egy ilyen olvasztott cukor, így karamell, abszolút, és így igen. Össze vannak folyva, és teljesen egyé vannak válva. És szóval, hogy ők alkotnak így 4-en egy kis ilyen közeget, és Samantha kívül áll ezen, tehát ugye ők 4-en a Nyuszikák, meg Samantha járnak erre az órára, tehát hogy ilyen kívülállóként jelenik meg. Ítélkezik is felettük a barátnőjével, Évával együtt. Egy alkalommal a Nyuszikák meghívják őt egyik ilyen összejövetelükre, vagy nem is tudom, találkozójukra, és akkor Samantha is belecsöppen ebbe a világba, és hát igazából magával ragadja, vagy beszippantja ez a világ olyannyira, hogy elkezdi elhanyagolni a barátnőjét, Évát, meg így, hát nagyon belekerül ebbe a belső körbe, de mégsem, közben van egy ilyen fura, hogy benne van, de mégse,
úgyhogy ennél többet nem is akarok elmondani róla, mert lelőnék néhány poént. A lényeg az, hogy nagyon fura, nagyon kicsit ilyen pszichedelikus vibe-ja van az egész regénynek, szóval érdekes élmény, én nem tudom más irodalmi élményhez hasonlítani. A Mágneshegyet még talán így be tudnám egy dobozba Abszolút tenni az eddigi életem során olvasott regények között, de a Nyuszika az így egy külön polcra kerül nekem, mert tényleg nem tudom máshoz hasonlítani. De közben meg máshoz hasonlítani. Én amikor olvastam a Mágneshegyet, akkor nekem totál a Nyuszika volt, csak egy kicsit nem összeszedettebb, mert nem akarom azt mondani, hogy a Nyuszika nem összeszedett, mert rohadt összeszedett. Csak tehát ugyanarról szól tulajdonképpen, csak teljesen más megközelítésből. Igen, nekem is ez volt, csak fordítva, mert ugye én a Mágneshegyet olvastam először. Úgyhogy ezért is kapcsoltam össze, és akkor innen már azt hiszem ki is mondhatom, hogy a fő témája ennek az adásnak ez a snob beltenyészet. Tehát elitista faszverés. Elitista faszverés, igen, mondjuk ki. És én összeírtam, nem gondoltam túl a készülést erre az adásra, összeírtam néhány témát, amikről szerintem jó, ha beszélünk, ennek kapcsán összesen 4 témát, és viszont mielőtt belekezdünk így story time, amíg készültem erre az adásra, utána néztem, szakirodalmakat kerestem, és aztán egy adott ponton rájöttem arra, hogy bazd meg, pontosan azt csinálom, amit kritizálnak ezek a regények. Ja. És akkor rájöttem, hogy na, picsába az egésszel, akkor beszélgessünk inkább kicsit személyesebben, kicsit élményekről, belőlünk mit váltott ki, mint olvasókból ez a 2 regény, úgyhogy ilyen vizekre fogunk kevezni. Egyetlen egy kicsit bölcsészesebb téma van. Az első téma, amit felírtam, itt tök jól megfogalmaztad, és akkor én úgy írtam, hogy kirekesztettség, te használtad azt a szót másik oldalról megfogalmazod, hogy beltenyészet. Ez a kirekesztettségérzés nagyon erősen megjelenik mindkét regényben. A Nyuszikában ugye, hogy Samantha ki van rekesztve, igen. És ott ott azért érdekes, mert ott nagyon szűk körről van szó, abban az értelemben, hogy egy órára járnak 5-en, ahol 4-en összezárnak egy közösségbe, és akkor nyilván sokkal intenzívebben érzi ezt a kirekesztettséget. És az, hogy ő ítélkezik felettük, én nem tudom eldönteni, és nem ad erre a regény választ, ha jól tudom, hogy ő tényleg komolyan gondolja, vagy egy kicsit azért bele akar tartozni, vagy a 2 együtt talán. Mert tényleg nagyon durván, főleg Évával, a barátnőjével nagyon ítélkeznek felettük, hogy na most a gazdagok úgy viselkednek, mint a prolik, és hogy ez mennyire gáz. Szóval így lenézik a sznobizmusukat, de közben ők is sznobok. Azzal, hogy így lenézik. Igen. Szóval nekem ez volt így tök érdekes ebbe, és ugye aztán bekerül ebbe a körbe. Eleve az, hogy 5-en járnak egy órára, és 4-en összezárnak, tehát hogy ez egy olyan korlátolt helyzet, hogy oké, hogy ő nem akar bekerülni, tehát nekem totál ez volt a fejemben, hogy ő nem akar bekerülni, de ő egy alkotó csapatnak a része. Tehát oké, hogy egyénileg írjuk meg azokat a műveinket, amiket megírunk, de egy alkotó csapatnak a része vagy akkor is, hogyha te beülsz a kreatív írásórádra. Igen, és Samantha láthatóan szenved az írással. Tehát igen, ez az, hogy ő olyan írói válságban van, igen, olyan írói válságban van, tulajdonképpen azt hiszem, hogy úgy van, hogy le kell adja az államvizsgáját, vagy meg kell írjon valamit évvégére. Mesterképzés, ugye emlékszem, hogy mesterképzés, végzős talán. Igen, tehát van egy határideje neki, amire kell írjon, és hogy semmi. Tehát, hogy olyan szinteken semmit nem tud írni, hogy az valami hihetetlen. És én megértem, hogy ebben a helyzetben, ebben a kétségbeesésben ő annak ellenére, hogy amúgy önmagába a saját értékrendje szerint nem szeretne tartozni hozzájuk, de azt látja ezeken a lányokon, hogy remekelnek. Én azt láttam Samanthán, hogy ő azt várja, hogy valaki mondja már meg, hogy a faszomba írjam meg, amit meg kell írjak. Nem az, hogy itt jaj, a test, meg nem tudom, hogy ilyen síkon, olyan síkon, a gesztusok, nem tudom. Tehát, hogy nem, kurvára nem érdekel. Valaki mondja meg, hogy mit csináljak ahhoz, hogy kijöjjek ebből a válságból. Teljesen gyakorlati dolgokat vár el. És aztán akkor bekerül a nyuszikákba, és kap gyakorlatot eleget. De igen, abszolút tudok én is azonosulni ezzel a kirekesztettséggel, személyes vonalon is,
mert én színháztudományt tanultam, és nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sokszor éreztem azt, hogy beszélünk színházról, hogy beszélünk testről, nagybetűs testről, és beszélünk egy csomó lófaszról, de közben meg kurvára nem tudom, hogy kell élni az életbe. Hogy nem tudom, hogy kell pénzt keressek, most teljesen gyakorlati dolgok, vagy nem tudom, hogy kell befizetni egy számlát. Tehát, és tudom, hogy ez mindenki, nem tudom, ki van ettől, hogy ja, Istenem, szálljunk el, és tényleg, oké, szálljunk el, de közben meg léci, valaki mondja meg, hogy éljem az életem. Igen, mert az van, én legalábbis azt tapasztaltam most már, hogy így már nem vagyok benne az egyetemi szférában így ilyen intenzíven, tehát már nem vagyok egyetemista, hogy igen, elszállunk az egyetemi évek alatt, és az teljesen rendben van, az lehet, hogy életkori sajátosság, de utána, amikor kijössz az egyetemről, akkor, és ezt megint saját tapasztalatból, hogy tanultam teológiát és bölcsészkaron. Felmegyek bármilyen álláskereső oldalra, és egyszerűen nem tudom, hogy mire vagyok kvalifikált. Tehát, hogy látom a szakmákat, nem tudom, most akkor egy kiadónál szerkesztő, ahhoz jó a bölcsész diploma, meg teológusként ott mi, tanár lehetek, vagy mire vagyok kvalifikált? Nem tudom, és 5 évig jártam a fucking egyetemre, és beszéltünk arról, hogy a test, a nagybetűs test, meg a nem tudom milyen a teológián belül is aztán totál elszálltunk egy adott ponton. De mire jó az a diploma, amit én megszereztem? Milyen tudást adott át nekem? És tekintsünk el a diplomától. Oké, nem kell diploma, mondjuk azt, hogy nem ez a lényege. De milyen tudást, milyen gyakorlati tudást adott nekem a kezembe? Ez az egész tudja a faszom. És most gyakorlati tudás alatt nem arra gondolok, hogy konkrétan 2 kézzel végzett szakmai munka, mert az már egy másik topik, hanem elméleti, intellektuális munka, de mit tudok én az alatt, hogy elvégeztem ezt az 5 év egyetemet. És én ezt éreztem Samantán is, csak úgy, hogy még benne van. Tehát még neki a cél nem az, hogy megéljen az életben, hanem hogy befejezze az egyetemet, és ahhoz kell neki valamilyen guide, valamilyen útmutatás. Persze, abszolút. Meg az az érzésem, hogy ezzel az akadémiai élet, mert hogy mind a kettőben ez jelenik meg, hogyha nem maradsz benne életed végéig, akkor tényleg nem tudsz el mit csinálni. És ha ki akarsz lépni, akkor meg kezded előről, igen. Mint amikor befejezted az érettségit, és gondolkodtál, hogy milyen egyetemre. De konkrétan, tehát, hogy ez én. Igen, meg erről azért nincs beszélve. Vagy nem tudom, velem senki nem beszélt arról, hogy ez ilyen kurva nehéz. Tehát, hogy elmész egyetemre, nem tudom, de jó lesz, szétbulizod az agyadat, tanulsz, milyen fasza jársz színházba, ugye az én esetemben, olvasol egy csomó jó cuccot, találkozol emberekkel, de senki nem mondta meg nekem, hogy utána az lesz, hogy nem tudom, sírok a sarokba. De itt még erről lesz szó, átléphetünk a Mágneshegyre? Persze. Na, a Mágneshegynél... Én ott jobban tudtam Rékával azonosulni, mint Samantával. Mert is volt. Na miért? Vagyis, hogy Réka az, aki ki van rekesztve. Igen. Tehát, hogy azért azt tisztázzuk le. Azért, mert hogy ő neki sokkal jobban körvonalazva volt az, hogy honnan jön. És hogy nekem is az volt, azt gondolom, az egyetemi életemben a legnehezebb, hogy egy kisvárosból kerülök fel egy nagyvárosba. És még nem is egy Budapest szintű városba, hanem csak egy Kolozsvárra. Tehát, hogy ez nekem iszonyat nehéz megélni. Még mai napig azt érzem, hogy vannak bennem ilyen traumák, és nem véletlenül úgymond menekültem haza ebbe a kis szaros városba. Ez amúgy tök érdekes, mert nekem pont az ellentéte volt, hogy ugye a középiskolában az van, hogy mindenki ismer mindenkit, mindenki tudott mindent a családi hátteremről, a tanáraim, az osztálytársaim, mindenki. Egyetemen nekem az volt nagyon felszabadító, hogy úgy megyek, hogy tiszta lap vagyok. Igen. Tehát senki nem ismeri a szüleimet, senki nem tud semmit rólam, a múltamról, a gyerekkoromról, hogy miket éltem meg, hanem teljesen az számít, hogy ott ki vagyok és mit tudok. És ez nekem annyira felszabadító volt, és ugye aztán eltelt egy csomó idő, és megint rám rakódtak dolgok ott is, és akkor megint azt éreztem, megint jó lenne egy tiszta lap. De nekem ez volt ilyen nagyon felszabadító ebben. A regényben viszont Réka esetében nagyon meghatározó az, hogy honnan jött. Én igazából ennél a kirekesztettség témában, a Mágneshegynél 3 szintjét emeltem ki a kirekesztettségnek, és pont ez a honnan jött, ez nem volt benne, úgyhogy akkor ezzel már 4. Az egyik az, hogy
fiatalság, az életkor, ez főleg a legeslegelején, azt hiszem az első jelenet, amikor egy konferencián, és Réka mondja, hogy leghátul ül, mert még első éves, és még fiatal, és aztán majd lép előre, ahogy halad a korot, tehát egyrészt fiatal. Igen. Ez abszolút ki vagy rekesztve egy akadémiai világban, ahol így 40-esek az átlag. Kb. Most így nem mindenhol, nyilván szakmától is függ, de hogy alapvetően mondjuk azt így általánosítva, vagy egy 40-esek. Na ott egy 19-20 évesként abszolút ki vagy rekesztve. A második szint a nőiség, igen, a nemiség, abszolút. Tehát hogy ebben azt hiszem, hogy fő téma, a legfőbb témája ennek a regénynek, hogy nőként egyszerűen másképp tudsz érvényesülni egy ilyen világban. Most csak ha Enikő Bogdán párosát nézzük, aki életkorban, szakmai tudásban hasonló szinten igen. vannak, hasonló környezetből jönnek, stb. Egy különbség van köztük, a nemük, akkor óriási, mert míg Bogdán az Isten, a mindenki az ő társaságát keresi, addig Enikőre, hogy is mondták, hogy a szociológia kurvája, vagy nem is tudom, hogy fogalmaztak rá. A harmadik, amit felírtam a Mágneshegynél, hogy a kelet-európaiság, ami a végén igen, az a végén nagyon üt. Hogy a legvégén elmennek Enikő és Regina, vagy hogy Regina, hívják? Igen, elmennek egy nemzetközi konferenciára, és akkor ott szembesülnek azzal, amit Enikő már tudott, Regina most először szembesül, hogy egy ilyen konferencián, egy olyan közegben, ahol mondjuk Európa vagy a világ minden tájáról vannak, ott kelet-európainak lenni eléggé, tehát hogy lent vagy a ranglétrán. Ja. És ez is tök érdekes volt, vagy nekem ez egy olyan téma volt ebben a regényben, amivel így még nem szembesültem ennyire élesen. Mármint, hogy nyilván tudat alatt ott van, hogy azért nem tudom, Nyugat-Európában, tudományos életben főleg valószínűleg előbb járnak, de hogy ennyire élesen még nem tudatosult bennem, hogy ja, baszki, amúgy én kelet-európai vagyok, és ez jár bizonyos identitásjegyekkel, meg sztereotípiákkal, stb. Szóval nekem ezért így tök fontos volt. Az egyik kedvenc részem volt ez a regényben egyébként. Igen, amúgy nekem is ez volt az egyik kedvenc részem, de én nem gondolkodtam el előtte én se. Tehát, hogy egyrészt nincs is semmilyen típusú tapasztalatom, hogy tudományos szférában, nemzetközi vizeken, de igen, ez egy nagyon érdekes volt, hogy egész könyvön keresztül baszki megy a sznobizmus, aztán az utolsó, nem tudom, 2 oldalon kb. Meg rájössz, hogy olyan kis faszok vagyunk ebbe az egész kurva akadémiai életbe. Igen, ezért voltak. És akkor ezt a 3 írtam fel, és akkor vegyük hozzá a 4, amit te mondtál, hogy honnan jöttem, a kisvárosi vagy kis helyről valóság, és tudod mi a gáz? Hogy mi mind a 4 megtestesítjük. Fiatalok vagyunk, nők vagyunk, kisvárosból jövünk, és még kelet-európaiak is vagyunk. Szóval, na, ez egy eléggé olyan paletta, amivel így nehéz érvényesülni az akadémiai világban. Nyilván nem lehetetlen, tehát hogy én nem azt akarom mondani, hogy ne is, akinek van erre affinitása, vagy kedve, vagy hivatása, hogy az akadémiai világban érvényesüljön, és ezekkel az identitásjegyekkel rendelkezik, annak nagy hajrá és kitartást, és stb. Nagyon sokáig én is így nagyon benne voltam, és nagyon élveztem egyébként, ezt fontos hozzátenni, hogy rettenetesen élveztem konferenciákra járni, benne lenni ebben az egész akadémiai életben, és fúra úgy képzeltem el, hogy akkor én is majd benne leszek, és ez lesz a munkám, de hogy kicsit így kiégtem. Ebben úgy éreztem. Egyrészt ezek a lépcsők miatt is, amiket folyamatosan így visszalöknek, ezek a dolgok, hogy fiatal vagyok, nő vagyok, keletes, stb. Tehát, hogy ezek miatt így még inkább jött egy ilyen csalódottság, másrészt meg ez, hogy már abszolút nem köt le, és abszolút nem érdekel. És nem, már mindig azt éreztem, hogy kirekesztett vagyok, nagyon élveztem ebben a világban lenni, de még ha nem is ismertem be magamnak, mindig akkor is kirekesztett voltam folyamatosan, most is az vagyok, ha elmegyek egy ilyen jellegű eseményre, de most már nem is akarok bele tartozni a belső körbe. És akkor ez még ami fontos, és akkor ennél a topiknál ezt így zárjuk is le talán, ha neked nincs más, hogy a kirekesztettséggel együtt jár nagyon sokszor a tartozni akarás valahova, igen, vagy abba a körbe tartozni akarás, és jó esetben eljön egy olyan pont, ahol
viszonylag optimistán tudod azt mondani, hogy én már nem akarok ide tartozni. Itt egyik regényben se jelenik meg ez az optimista szemlélet, de hogy nekem kicsit ezt adta. Főleg a Mágneshegyet, ugye azt már rég olvastam, de így, hogy kicsit visszaemlékeztem, vagy így próbáltam feleleveníteni az adás miatt, így azt éreztem, hogy na igen, én most már nem akarok ide tartozni, és nem vagyok szomorú emiatt. Vagy nem tölt el negatív érzésekkel azért, mert már nem akarok ide tartozni. Hanem most ez van, ez most egy szakasz volt az életemben, most jön egy új szakasz. Pont. Én szerintem soha nem is tartoztam oda. De igen, tehát most már én is azt érzem, hogy nem is akarok úgy igazán belefolyni az ilyen akadémiai hovatartozásos kérdésekbe. Na, akkor lépjünk át a második témára, a nőiség kérdése. Arról már beszéltünk, hogy a Mágneshegyben elég központi téma a nőiség kérdése, de a nyuszikában is szerintem tök érdekes, mert hogy a nyuszikák, ők négyen, nagyon rózsaszínek, habos-babosak, amilyen beceneveket ad nekik Samantha, hogy minitorta, hercegnő, ja, igen. Mi van még, nem tudom, mindegy. Ez a nagyon rózsaszín világ. Ez a nőiségnek egy reprezentációja, egy megjelenítése, és túl van tolva, és a nyuszikák valószínűleg tudatosan túltolják, és kíváncsi vagyok, hogy erről mit gondolsz. Abszolút Samanthával tudtam én itt menni. Tehát Samanthával és Evával, amikor ezt az egészet kritizálták. Miért? Egyrészt azért, mert hogy pontosan tudjuk, hogy akadémiai szférában vagyunk itt is, és tehát hogy most megint, ahogy mondom, jön az ellenérv is a fejembe, de hogy ebben az akadémiai szférában egy Barbie baba még rosszabbul mutat, mint nem tudom, egy átlagos nő. De közben meg, mondom az ellenérv, hogy miért ne lehetne? Tehát, hogy miért ne lehetne lázadni ebben az egész sztoriba? Igen, pont ezt akartam mondani, hogy nem értek egyet veled. Nem értek egyet Samanthával sem abban az értelemben, hogy miért ne öltözhetnék rózsaszínbe, és közben írhatnék kurva jó, naturalista, politikai krimit, mondjuk. Nekem ezért volt érdekes a nyuszika, mert hogy ők kicsit kihasználják ezeket a sztereotípiákat, mert milyen sztereotípiák vannak egy ilyen Barbie baba típusú nő kapcsán, és most ezt abszolút nem degradálóan értem ezt a Barbie babát, hanem ez teljesen semlegesen, objektíven van ez az archetípus, kicsit én is annak tartom néha magam. Butácska, együgyű, naív, ezek a sztereotípiák, amik kapcsolódnak ehhez. De miért kell feltétlenül az legyen? Tehát nekem Taylor Swift jut eszembe. Ő mondta a Miss Americana című filmben, hogy eljött egy olyan pont az életében, meg a karrierjében, hogy már nem akart nem kiállni politikai kérdésekben. Annak ellenére, hogy tudta pontosan, hogy ezek a sztereotípiák őt is érik, hogy úristen, szőke, kékszemű, gyönyörű, magas nő, biztos, hogy full hülye. De amúgy nem full hülye, és amúgy edukálja is magát témákban, amikben felszólal, és azt is tanulja, hogy egyáltalán hogyan beszéljen ilyen kérdésekről ennyi embernek. Szóval, és ő fogalmazott így, hogy szeretni akarom a csillogást, és közben megfogalmazni a véleményemet a társadalomban levő kettős mércéről. Szeretni akarom a rózsaszín, de közben beszélni a politikáról. Szóval nekem kicsit ezt váltotta ki az a nyuszikák banda kérdés, hogy miért ne lehetne ilyen valaki, és annak ellenére rohadt okos, vagy tehetséges, vagy mindkettő, mert hogy a nyuszikákat mindig dicsérik a tanárok. Samantha is úgy éreztem, hogy ha nem is mondja ki szó szerint, de azért így felülírja a saját nézeteit, miután már bekerül a körbe, mert látja, hogy furák, nagyon betegek, de valamit csinálnak, ami nem a Barbie archetípusra jellemző. Igen, és akkor a Mágneshegyben ezt már érintettük, itt olyan nők vannak, akik belesimulnak abba a patriarchális rendszerbe, ami ebben az akadémiai világban van. Réka, ugye, aki elvekkel megy, abszolút az első néhány oldalon ő tudja, hogy mit akar, tudja, hogy honnan jött, elvei vannak, stb. De hogy meg jár is Enikőnek a feminizmussal kapcsolatos órájára, de végül, és nem nincs nagyon túlhangsúlyozva a könyvben, csak így mint egy mellékesen megfogalmaz, hogy amúgy lefekszik a tanárával. Igen.
Szóval, hogy így belesimul ő is ebbe az egészbe, és ott a másik példa Enikő, aki meg valószínűleg belesimult, nem emlékszem már, valamikor biztos, hogy ő is belesimult, Igen. Nekem ez a feltételezésem, de nem emlékszem már konkrétan a regényre, lehet, hogy te erre jobban emlékszel, de most már tudatosan nem akar. Tudatosan ki akar lépni ebből, feminizmus tanít, saját könyvet akar írni olyan szinten, ahogy más nem ír, tehát hogy ilyen nagyon mást akar, és nem sikerül neki. Szóval itt meg mert nem sikerül megírni a könyvét, nem sikerül olyan kutatónak vagy szakembernek lennie, akire úgy felnéznek, mint Bogdánra. Nekem ez a két típus jelent meg, aki belesimul, és aki nem simul be, és azért nem sikerül neki, aki meg nem simul bele, és azért nem sikerül neki. Meg Enikőnek az anyja. Jaj, tényleg, na ő nem akadémiai szféra, abszolút nem, csak ez az elit élet, és nekem ő volt a nő karakter ebben az egészben, tehát ő totál leszarta. Ő, nem tudom, még talán ő is kavart Bogdánnal. Igen, nem volt kimondva, de én úgy éreztem, hogy igen. Tehát, hogy nekem ez, hogy ő megy, ő csinálja, és oké, hogy nincsen benne az akadémiai szférába, tehát ilyen szempontból nem hozható ide, de szerintem, hogyha nőiségről beszélünk regényben, akkor szerintem érdemes őt is megemlíteni. Igen, jó, hogy mondtad, mert rá már annyira nem emlékszem, meg ő valamilyen fura spirituális workshopokra jár. Meg közben fogorvos. Igen, tényleg. Nem is tudom, ő nem simul bele, De igen, tehát ő nem simul bele, azt se érzem, hogy 100%-osan megvalósította volna magát élete, vagy a regény végéig legalábbis. Mint hogy a törekedne folyamatosan arra, de ilyen rögeszmésen, hogy magát megvalósítsa. Igen, ami megint csak egy más szempontból rossz, de közben meg se nem Enikő, se nem Réka karaktere, tehát hogy egy külön női karakter, aki említésre méltó. Igen, meg ha jól emlékszem, de most lehet, hogy full hülyeséget beszélek, hogy nála bejön a menopauza kérdése, semmiatt is így kicsit egy ilyen stresszel, meg pánikol, hogy most idősödik, meg nem tudom. Igen, azt hiszem, hogy igen. Meg talán ezért is kezd el valami spirit dologba, szóval, nem tudom. De a lényeg, hogy ő is egy izgalmas női karakter. Azért is hoztam be ezt a témát ennél a két regénynél, meg a nőiség kérdése, vagy a nőkkel kapcsolatos problémák másképp jelennek meg a két regényben. Az egyikben ugye ez a nagyon túljátszott, rózsaszín, stb. Sztereotipikus nő, a másik oldalon pedig ez a kicsit a férfiak felé hajló, férfiak akaratába belehajló, már-már maszkulin típusú női karakter, itt most főleg Enikőre gondolva, és hogy egyik sem jó vagy rossz. Nem baj, ha valaki Barbie archetipus, nem baj, ha valaki bele akar simulni ebbe a világba. Nagyon remélem, hogy rájön, hogy nem kell bele simuljon ahhoz, hogy értékes legyen. Nem baj, ha kicsit maszkulinabb, nem baj, ha spiri workshopokra jár, tehát hogy attól nem kevesebb nőként kicsit erre is akar. Legalábbis főleg a Mágneshegy utalni, szerintem a Nyuszikában nem ennyire központi téma a nőiség. Igen, tehát nekem a Mágneshegyet nagyon nyomasztó volt egyébként olvasni, főként ez a nőiség kérdése miatt, mert hogy lehet, hogy amúgy én vagyok a hülye, de nekem csak utólag tudatosult ezek a, nem tudom, kicsit olyan ez a felszabadulás. Mert hogy azt éreztem, hogy a könyvnek úgy lett vége ebből a nőiség szempontjából, hogy jó, oké, hogyha én bármit is akarok csinálni nőként, akkor be kell simuljak. De közben meg utólag gondolkodtam el azon, hogy Enikőnek az életútja hogyan zajlott, akinek szintén nem sikerült megvalósítania azt, amit akar, de ő legalább próbálkozott, vagy ezen, hogy nem tudom, hogy hívják egyébként Enikőnek az anyját, vagy meg van-e nevezve ott, vagy ez a női típus, hogy ő nem az akadémiai szférában, de ő folyamatosan törekszik arra, hogy jól érezze magát a világba. És amúgy Enikőnél sem éreztem én egy ilyen letargikus állapotot, hanem ő egyszerűen rájött arra a tapasztalatai következtében, hogy mi a helyzet. Rájött arra, hogy mit jelent nőnek lenni ebben a világban, mit jelent kelet-európainak lenni, stb. És ez a helyzet is ezzel valamit kezdeni, és próbál dílelni, elkezd egy random, opcionális feminizmussal foglalkozó tárgyat oktatni. Szóval, hogy ő nekem szimpatikus volt abszolút a karaktere, sokkal inkább, mint Rékáé, ha bár Rékával jobban tudtam azonosulni. Amikor olvastam, ugye harmadéves voltam, akkor így emiatt én így nagyon tudtam azonosulni vele, hogy milyen fiatalnak lenni, vagy fiatal nőnek lenni ebben a világban.
Mostanra talán már Enikővel jobban tudok azonosulni, lehet, hogy 30 év múlva majd az anyjával fogok jobban azonosulni, de ezért izgalmas ez a regény. És akkor a harmadik téma, már megint kezdtük érinteni, a sznobizmus kérdése, és itt ugye a regény olyan szinten választanám el a két regényt, hogy a nyuszikában beszéljünk inkább, mint a művészetekben, az irodalomban megjelenő sznobizmusról, a Mágnes-hegy kapcsán pedig az akadémiai sznobizmusról. És akkor kezdjük a Mágnes-heggyel, mert itt már belementünk, hogy ez a konferencia világ, meg a másik, ami még eszembe jutott, amiben mostanában jobban benne vagyok, hogy ez az egész kutatói lét is akkora sznobizmus, mert hogy ahhoz, hogy egy kutatás módszertanilag helyes legyen, annak nagyon sok kritériuma van, tehát gyakorlatilag, amikor te kutatást végzel, tehát, hogy egy empirikus kutatásról van szó, az egy nagyon mesterkélt, kicsit egy ilyen a valóságból kiszakított dolognak tűnik nekem. És ez van a Mágnes-hegyben is, ugye Bogdán kutat Békás-megyeren, és ott is egyszerűen annyi kritériumnak meg kell feleljen ahhoz, hogy elismerhető, reprezentatív kutatás legyen, hogy már elvész tehát már nem a valóság. Nekem, hogyha sznobizmus, akkor az jut eszembe, nem tudom, hogy mennyire van meg neked egy vacsora jelenet, hogy ott van Réka, akkor azt hiszem pont kavar Bogdánnal. Valami rémlik. És ott van Enikő is, meg egy csomó akadémiai ember. És beszélgetnek Bogdánnak a kutatásáról, hogy ugye Békás-megyer, hogy Réka is onnan jött, és akkor Réka ebben a sztoriban. Hogy mindenki úgy tekint rá, mint hogyha nem tudom, egy csodabogár lenne, és közben meg beszélnek erről a kutatásról, és teljesen úgy beszélnek Rékáról, mármint Rékát úgy említik, mint a Békás-megyeri lakosok, így összevetve, és teljesen kizárják egyrészt a beszélgetésből, és úgy beszélnek róla, mint hogyha ott se lenne. Úgyhogy egyébként nem konkrétan ő, de hogy a hozzá hasonlóak a fő adatai gyakorlatilag. Abszolút, meg a másik, hogy olyan életigazságokat osztanak meg Békás-megyerről, amiket honnan a kis faszomból tudnának. Igen. És senki abból az asztaltársaságból nem fordul oda Rékához, hogy azt kérdezze, hogy te mit gondolsz erről. Na nekem itt jött az, hogy ez akkora sznobizmus, bazd meg. Igen, nekem ez inkább a teológián tapasztaltam ilyesmit, hogy mindig beszélünk LMBTQ emberek, abortuszon átesett nők, szegények, nem tudom, akikkel így foglalkozunk, meg fókuszai az egyházi gyakorlatnak, de hol van, miért nincs itt köztünk egy LMBTQ ember, egy abortuszon átesett nő, vagy egy mély szegénységből jövő kamasz, mondjuk. És miért nem őket kérdezzük meg, hogy mire lenne szükséged? Hogyan segítsünk? Nem, mert mi tudjuk, mert mi ez a sznobizmus a szavak. Tehát az, amikor kurvára nem teszes egy gyufaszálat arrébb, hanem csak beszélsz arról, hogy hogyan kellene. Nekem ez volt a Mágnes-hegybe főleg. Igen, teljesen elfelejtettem ezt a jelentet. Már itt emlékeztem erre, hogy ott ülnek az összejövetelen, de ahogy konkrétan mi a téma, arra nem, úgyhogy tök jó, hogy behoztad. A nyuszikában meg az akkor ott a műre korlátozódott sznobizmus, nem? Igen, és itt már ezt említettük, a test kérdéseit. Ezt azért hozzuk be annyiszor, mert van egy jelenet, azt újra is olvastam egyébként pár napja, ahol Réka egy órán gondolkodik. Samantha, igen, már keverem a két regény. Tehát Samantha az egyik óráján gondolkodik, mindig lejegyzi azt, amikor elhangzik az a szó, hogy a test. Mindig beszélnek a testről, és ráadásul nagy kezdőbetűkkel a test. És Samantha felteszi a kérdést így a saját reflexiójában, hogy mi a faszomat jelent, amikor nagybetűvel írjuk a testet. Annyira nevettem ezen a részen, mert ugyanez van a bölcsészről, hogy mindig irodalom elméletnél a test. De valaki mondja már meg, hogy mi a faszomat jelent a test ebben a kontextusban. Test nálam a színháztudományban úgy jelent meg, ami most így totál be van égve a tudatomba, mert nem tudtam elfelejteni, hogy láttam egy performanszot, ami az volt a lényeg az egésznek, hogy
egy meztelen nő állt a tér közepén, és körülötte, vagy a háta mögött, már nem egészen emlékszem, 19 darab élő disznószív lógott. És azokat ott vette le, főzte meg, tehát éreztem a szagot, hogy főzi. Aztán nem tudom, ott közben ott járkált meztelenül, nem beszélt, de kicsit úgy érződött, mintha amúgy nem tudná ő se, hogy mit csinál. Tehát egyrészt abban nem értettem, hogy miért van meztelenül. Oké, tehát nekem semmi bajom ezzel, hogy egy előadásban meztelenül vagyunk, de semmi funkcióját nem láttam. Miért volt ott 19 élő disznó szív fellógatva? Igen, performance, én értem, de miért kell állandóan a testünket használjuk mindenre? Ez kapcsolódik ahhoz, ahogyan írnak a nyuszikák. Igen, tehát amilyen szövegeket abszolút. írnak, hogy tehát nem tudom, más igen. milyen valami tehát táblákra ilyen nagyon naturalista, meg igen. Felolvassuk egy részt a nyuszikából, pont ez a testet, ahogy kritizálja. Szóval Samantha reflexiója az egész. Följegyzem a füzetembe az 1098-as számot. Ennyiszer hallottam azt, hogy a test, mióta a Varenen vagyok. Mert a Varenen, a test nagy durranás, arról szól minden. Mintha az egyetemi világban egyszer csak mindenki ráébredt volna, hogy be vagyunk zárva egy ingatag, gyorsan enyésző tokba, amely csontból, meg húsból, meg úristen mi mindenféle anyagból épül fel. És micsoda bőséges tárháza a témának, cselekményeknek. Még mindig nem egészen értem, mit jelent az, ha nagy kezdőbetűkkel írjuk le, hogy a test. De mindig bólogatok, mintha érteném. Ó, igen, a test, hát persze. Annyira értem, baszki. Annyi szó bólogattam én már testre. Nekem mindig irodalom elmélet jut eszembe. Beültem, basz meg az előadásokra, és semmi, tehát mintha egy másik nyelven beszélt volna a tanár, ilyen totál elméleti nem tudom, hogy csak én csinálom-e, de hogy így, mintha fizikailag egy idő után, első éven még nem ment, aztán harmad évre már egyre profiba ment, így átkattintani az agyam, így itt gondolkodom, és átkattintani egy felsőbb szintre, mert hogy most ott beszélünk, és most ott történnek az események, és akkor belehelyezkedni, hogy ó, igen, a test, hogy ne érteném, persze. Pedig kurvára nem értem, és nem is érdekel. Tehát ez a másik, hogy kurvára leszarom, hogy mit jelent a test nagybetűkkel írva. És ahogy írnak a nyuszikák, igen, ez a másik, hogy miért kell mindig így mindent kitalálni, mindent kiforgatni, nem tudom, milyen táblákra ír az egyik, igen. Összetöri aztán meg. Szóval hogy az egész szöveghez, ami egyfajta médiuma a közlésnek, társul egy nagy performance, ami jó, lehet jó, tehát hogy én amúgy szeretem az ilyesmit, de hogy kell minden áron. Ez a kulcs gondolat, hogy kell minden áron, mert amúgy én is szeretem a performance-ot, tehát imádom maga, így az elméletét is, bármit, tehát hogy ehhez kapcsolódó tanulmányokat is szeretek olvasni, de minden alkotás egy performance kell legyen. Tehát miért nem lehet leírni papírra? Tehát most nem tudom, minden a regényemet, bazd meg, a menstruációs véremmel kellene a falra írjam, vagy nem értem. Egyet tudok ebbe érteni Samanthával egyrészt, hogy ő annyira kívülálló ebbe az egészbe, meg ameddig nem kerül bele a nyuszikákba, akkor a szövegeiket is kritizálja állandó jelleggel, de amint belekerül, akkor már gyönyörű minden. Igen, ez az, hogy kicsit ez történik vele is, amit én is mondtam, hogy átkattintani az agyadat. És nem azért kattintom át, mert jó nekem az, vagy akarok én részt venni ebbe a beszélgetésben. Hanem mert túl akarod élni. Igen, ott abban a szituációban ez hasznos. És én tényleg nem arra akarok kiukadni, hogy hülyeség az irodalom elmélettel foglalkozni, mert nem. És én egyébként szerettem az ilyen óráimat az egyetemen, és biztos vagyok benne, hogy nagyon sokat tanultam, és nagyon sokat formálták ezek a gondolkodásomat. Én tanultam kreatív írást egy fél évig, és zseniális volt a tanárom. Mindig azt mondta, hogy oké, megírsz valamit, bármit, legyen akármilyen elborult, akármilyen nem tudom, sötét gondolatú, bármi, ilyen nyuszikás, ilyen akármi, aztán utána vetköztesd le, hogy önmagába megállna a helyét, hogyha ne lenne körülötte a performance, hogyha csak a szavak lennének. Egyszerű önmagában a csontváz megállná a helyét, mert hogyha nem, akkor fölösleges köré performance-ot írj. Térjünk át akkor az utolsó témára is, mert nagyon érintjük már. Egy tanulmányt hoztam, vagyis hivatkoznék egy tanulmányra, amit Kalmár György írt Roland Barthes egy koncepciójáról, vagy elméletéről, egy francia kritikus irodalom elmélettel szól az egyik írása, aminek a címe a Szöveg öröme, és ebben azt fejtegeti, hogy régebben úgy viszonyultunk a szöveghez, mint egy női vagy anyai test,
amit a férfi meghódít, magáévá tesz, stb. És ez az értelmezésnek a folyamata, ez a magamévá tevés. Ez a fajta szöveg, ez mindig az adott hatalomnak, vagy az adott rendnek alárendelve jelenik meg, tehát meghatározzák az ideológiák, az aktuális trendek, stb. És akkor a másik, amit a Barthes behoz, és amiről szól ez az egész szövege, hogy a szöveg egy olyan nemtől független test, amely valamilyen gyönyört él át. És itt már ez a perverz értelemben vett szexuális, naturalista gyönyörről beszél, ami már nincsen alávetve semmilyen rendnek, pont, hogy kimozdul ebből a rendből, és akkor ennek alapján beszél kétféle olvasásról, az egyik az örömolvasás, amit ideológiák határoznak meg, trendek határoznak meg, van egy rendje, van egy sémája, magadévá tudod tenni. És akkor van a másik, a gyönyörolvasás, aminek a lényege pont az, hogy kimozdul ebből a rendből, és használ egy nagyon érdekes metaforát, ahhoz hasonlítja az olvasás élményt, mint a kivillanó ruha, tehát, hogy mondjuk így szétlebben a szoknya, vagy felcsúszik tehát, hogy kivillan a bőr, a test, a ruha alól, nem szakadás, hanem magától kivillan, feltárulkozás, ami kiváltja azt a kíváncsiságot, hogy látni akarjuk az egész testet, annak ellenére, hogy tudjuk, hogy kb. El tudjuk képzelni, hogy milyen. És akkor ezt nevezik gyönyörolvasásnak, mondjuk egy regény olvasásánál, vagy bármilyen szöveg olvasásánál, amikor ez a kivillanó ruha amilyen érzést kivált, azt váltja ki a szöveg is belőlem, mint olvasóból, hogy látni akarom az egészet, mohón vágyom arra, hogy lássam az egészet. Kimozdít ebből a rendből, és kicsit az olvasónak is így a feloldódását, vagy az énből való kimozdulását fogalmazza meg. Mondtam, hogy el fogom bölcsészkedni ezt a részt, de próbáltam úgy elmondani, hogy érthető legyen. Szerintem tök érdekes ez a koncepció, ez a gyönyörolvasás, meg örömolvasás kérdése. Szerintem a Nyuszika is, meg a Mágneshegy is abszolút a gyönyörolvasás kategóriába tartozik, abban az értelemben, hogy végig, amikor olvastam, akkor hagytam, hogy játszom velem a szöveg. Nem tudtam, hogy mi fog történni. Lehet, hogy tudtam volna, vagy kitaláltam volna, ha elkezdtem mélyebben gondolkodni, de nem is igazán érdekelt, hanem így lenni abban a gyönyörben, amit most ilyen értelemben, amit nyújt az a szöveg. Szóval szerintem tök érdekes ez a koncepció, és ennek kapcsán merült fel bennem a kérdés, főleg a Nyuszika kapcsán, hogy mi a fasz történt ebben a regényben. Nem tudom, hogy miről szól, nem tudom, hogy minek az analógiája, és emlékszem, amikor befejeztem, vagy már olvasás közben, és az agyam pörgött ezen, hogy meg akarom fejteni. De ez a kérdés, főleg a gyönyör esetében és gyönyör olvasás esetében kellene nekem megfejtenem minden áron azt, hogy miről szól a szöveg. Mert hogy pont erről szól Barthesnak ez a koncepciója, hogy ez már valami szavakon túli dolog, tehát hogy felbomlik a nyelvnek a rendje. Nem kell nekem megfogalmazni szavakban szerintem olvasóként azt, hogy mit éltem át a regény olvasása kapcsán, mert hogy az valami szavakon túli, és úgy fogalmazza, hogy ott már a valósággal egyesül, ami mert a szavak szintje az még nem a valóság, hanem abból, amikor kilép, akkor így a létnek a valóságával érintkezik. Ez iszonyat nagy elitista faszverésnek abszolút elitista faszverés, és mondom is, hogy mi a problémám ezzel a koncepcióval, mert van vele problémám, mégpedig az, hogy miért minden a szexről szól. Pont akartam én is mondani egy ilyen hasonlatot, hogy nekem hogy fogalmazták meg a jó művet. Most azért mondom, hogy mű, mert hogy konkrétan színházi előadásra mondták, és úgy, hogy onnantól, hogy egy előadás jó, hogy visszanyered közben a szüzességedet, aztán ismét elveszíted. Elitista faszverés, és megint csak a szexről szól. Igen, mert hogy itt olvastam ezt a tanulmányt, és itt is behozza Freudnak a pszichoanalízisét. Ami tök jó, tehát, hogy érdekes szerintem, ugye ez az ösztönök, a test, a szexualitás, stb., de bassza meg, tehát Freud után még egy csomó másik pszichológus, pszichoanalitikus, pszichiáter jött, aki már nem csak a testről beszélt. Szóval, hogy kicsit lépjünk már ki ebből az egészből, főleg a 21. században. Nem minden a szexről, meg a testről szól. Hála Istennek ennél sokkal komplexebb maga az élet is, és maga az ember is,
hogy minden a szexről szól. Szóval nekem ez a problémám. Alapvetően tetszik ez a koncepció, Igen. hogy öröm és gyönyörű olvasás. Igen, tehát ezeket használom is, ezeket a fogalmakat. Viszont ez a kritikám hozzá, hogy azért már a pszichológia is túl jutott Freudon, ami Freud az nagyon sok mindennek az alapja, de hogy azért már vannak mások is, akik nem csak az ösztönös énről, az ösztönénről beszélnek, hanem az embert egy kicsit komplexebb valóságában látják, akkor is, hogyha lehet, hogy sose tudjuk megragadni, vagy nagyon utopisztikus gondolat az, hogy valahol megragadjuk az embert a maga komplexitásában, viszont az már biztos, hogy több, mint test. És akkor így vissza a Nyuszikára, meg neked emlékszem, hogy a Mágnes-hegyet, amikor olvastad, akkor is volt ilyen, hogy most nem értem, hogy ez a fejezet hogy jön ide, tehát hogy ilyenek. De ez, hogy meg kell fejtenem, nem kell nekem azt olvasóként mindenáron megfogalmazni, hogy mi történik? Igen, hogy miért van ott ez a fejezet, hogy miről szól, mert mi van akkor, hogyha főleg a Nyuszikánál Mona Avad, az írónő, azt hiszem, hogy ebből doktorált valami írás. Szóval, hogy nagyon ért hozzá elméleti szinten, és ez látszik egyébként a Nyuszikán. Lehet az, hogy ő abszolút semmit nem akart beleírni. Csak megírta így, hogy többféleképpen lehessen értelmezni. Igen. És pont, és akkor úgy értelmezed, hogy akarod, ha akarod értelmezni. Mert ez tök fontos, hogy muszáj nekem minden áron értelmezni. Nem lehet az, hogy csak élvezem, és átélem az olvasás élményt, anélkül, hogy bennem lenne ez a nyomás, tudod, mint a középiskolában, hogy úristen, most muszáj megmondanom a tanárnak, hogy miről szól ez a szöveg. Nem szól semmiről. Mi van, ha nem szól semmiről? De élveztem. Nekem kicsit ez a konklúziója ennek a két regénynek, vagy ezt a következtetést vonom le belőle, hogy jó dolog gondolkodni elméleti síkon, hasznos gondolkodni elméleti síkon, hasznos gondolkodni regényekről, ezt csináljuk mi is tulajdonképpen, de nem kell mindig mindent megfejteni. És nem kell mindig mindennek egy üzenete legyen ahhoz, hogy egy jó irodalmi, vagy bármilyen művészeti alkotás legyen. Meg az érzésem, hogy azok a meghatározó olvasmányélmények számomra, amelyeket nem magyarázok meg. Tehát az egyik ilyen nekem a Növényevő. Na, nekem az volt az a könyv, és szintén ugyanúgy a Nyuszika is, mert valamiért össze tudom kapcsolni a kettőt, hogy amikor elolvastam ott akkor azt gondoltam, hogy jó, hát ez egy 8-as. Aztán meg most még mindig emlékszem rá, és semmi másra, amit abban az évben olvastam. Pedig akkor azért viszonylag sokat olvastam. És a másik, amit még fontosnak tartok elmondani, hogy tehát ez a gyönyörű olvasás része, hogy az örömolvasás is rettenetesen hasznos, és nagyon fontos. Igen. Szóval, hogy egyik se jobb, mint a másik, nem erre akarunk kiukadni, mert akkor, hogyha csak a gyönyörű olvasást legitimálnánk, akkor elitista faszverést végeznénk, tehát ellentmondanánk mindannak, ami elhangzott ebben az adásban. Én azt gondolom, hogy mindkettőnek, és erről beszél ez a tanulmány is, amire hivatkoztam, hogy valahogy a kettő együtt, vagy mindkettőnek van legitimitása, mindkettő lehet jó irodalmi élmény. Nem baj az, hogyha valaki csak olyan könyveket olvas, ami nem feltétlenül mozdítja ki őt a saját valóságából, hanem egyszerűen csak mármint, hogy a saját valóságából kimozdítja, ez a lényege az olvasásnak, szerintem az egyik, de a saját énjéből nem feltétlenül. Még annyit tennék hozzá, hogy szerintem nem csak a magas irodalom lehet a gyönyörű olvasás. Például, és ezzel most lehetne egyetérteni, szerintem a Harry Potter gyönyörű olvasás. Tehát engem aztán semmi nem mozdított ki úgy a saját énemből, a saját értékrendemből, mint a Harry Potter, ami egy ifjúsági gyerekregény, nem magas irodalom, nem mondható magas irodalomnak, vagy nem tudom. De szerintem az egy gyönyörű olvasás kategória. Na, mindegy. A lényeg az, hogy szerintem nem csak a magas irodalom lehet gyönyörű olvasás. Abszolút nem. Szerintem se. Ennyi. Na jó, akkor valahogy zárjuk le ezt az adást. Ennyit szerettünk volna, így is jó, hosszú lett. Olvassátok el ezt a két könyvet. Nekem a Nyuszika egyébként idén, áprilisban olvastam, most augusztus közepe van. Nekem idén az a legjobb könyvem. Abszolút mindkét könyv, a Mágnes-hegy is és a Nyuszika is olyan, amire biztos, hogy 10 év múlva is emlékezni fogok. Igen, és ha elolvastátok, akkor meg írjátok meg, hogy tetszett nektek, mit gondoltok azokról a témákról, amiket felvetettünk ennek kapcsán, és hát jövő héten akkor találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!